Póckolós! Feleség családomat! Ez az. Srácok, ezt nem nekem találták ki. Sziasztok! Üdv újra a Sas Podcastben! Most egy különleges helyszínen vagyunk, és egy különleges sráccal fogunk beszélgetni, ki nem más, mint a 9-es, Pintér Zsombi. Szia Zsombi! Szia András! Ugye itt vagyunk kint az Automotor Tuning Show-n, miért is vagyunk mi itt most? Mivel kiállítjuk az én kocsimat is, az én versenyautómat is, és itt vagyunk mi mind a három nap. Mind a három nap itt vagytok. Akkor ebből kiderül, hogy mivel is foglalkozom, mi is a te sportod? Autóversenyző. Autóversenyző vagy, ez igen. Hogy kerültél a sporttal kapcsolatba? A nagypapám autóversenyző volt, gyorsasági autóversenyző még régen, és az egyik barátunkhoz kimentünk egy versenyre, Kabulcsingre, és ott már az egészbe beleszerettem, és utána más... Hány éves voltál, amikor beleszerettél ebbe? 11 évesen. 11 évesen, 2021-ben volt ez, és 22-ben elindultam a magyar bajnokságon, amit 23-ban már meg is nyertem. Mindenféle előképzettségnél. Mikor ültél először autóba? 11 évesen. 11 évesen? Milyen autóba ültél először 11 évesen? Hát először úgy volt egy teszt, azzal a kocsival, amit 2022-ben versenyeztem. Milyen autó volt? Egy Suzuki Swift, ilyen 1.3-as, és azelőtt egy héten tanultam megváltani egy Volkswagen Caddyn, egy farkolóban, és... Fedősz, komolyan mondod? Ja, és ott kezdődött az egész, akkor után először igazából autóval. Hogyan kerültél akkor a versenysport közelébe? Tehát, ha jól értem, 11 évesen megtanultál a versenyautó előtt egy héttel egy parkolóban egy Volkswagen Caddybe váltani, sebességet. Hogy kerültél oda? Hát én alapból egy Xboxon ilyen 20 000 forintos Orsa kormánnyal így játszogattam mondhatni, és mindig megpróbáltam, hát szórakoztam igazából még kisgyerekkoromban, és már az egész kisgyerekkoromban nagyon tetszett ez az autózás, apámmal nagyon sokat mentem mindenféle. Ültél az apunak az ölébe is vezettél? Hát jó, parkolóban volt pár őt. Jó válasz, igen, parkolóba, igen. Igen, és tehát nagyon sokat mentünk mi Balatonra, vagy nagyon sok fele mentünk, és nekem már az egész nagyon tetszett, és a kisgyerekkoromban nekem az volt az álmom, hogy vagy autóversenyző legyek, vagy boxoló. Boxol, miért pont boxolom? Apukám boxol, és már régóta, és onnan jött nekem a boxik. És te is boxolsz egyébként az autóversenyzés mellett? Igen, apukám 4 éves korom óta itt tanítgat, aztán úgy komolyabban jött 10 évesen az Erdei Zsolt, voltunk egy ilyen pályaorientációs hapa, és ott az Erdei Zsolt a Cox ringen belül itt tanítgatott iskolászra, és én meg a ringen kívül lemásoltam, amit ő ott mutatott. És kivettek engem, már 5-es voltam, kivettek engem, hogy az Erdei Zsolt engem meg akar nézni. 10 éves voltam, akkor megnézett, és mondta, hogy jöjjek le hozzá. Le is mentünk egy edzésére, és azt mondta, hogy 2020-ban volt, és azt mondta, hogy 22-ben kerettag lehetek. Csak ugye ezt csinálni kell, viszont utána jött nekem az autóversenyzés is. Ha jól értem, akkor a nagypapa nyert, mert az autóversenyzésnél maradtál meg. Hát igen, azt választottam. Hogyan fogadta ezt apu? Hát mindkettőnek örültünk, csak nyilván nehezebb az autóversenyzés anyagilag. És ugye nyilván sokkal többe kerülne, nyilván sokkal nagyobb nehézség, anyagi forrásot elérni, mint egy bocba. Értem. A mai napig megvan még egyébként, hogy akkor nem csak versenyautóban ülsz, ha jól értem, hanem ugyanúgy szimulátorozol is? Igen. Javíts ki, ha tévednék, valahogy így kezdte a Méheri Sztorbi is, ne? Szimulátorozok. Értem. Ja, és hát én nagyon magas szinten csinálom a szimulátort is. iRacing belül, iRacing ez egy platform, ahol versenyzik a Max Verstappen meg ilyen F1-es pilóták, és ott én már elértem a 11.300 iRatinget, ami 8. vagyunk a világon, Verstappen meg valami 470. assza. Jó, csak ő mondjuk egy másik autóba ült, tehát neki nem biztos, hogy van mindig ideje. Azért nagyon sokat megy valamikor, igen, valamikor otthon vagyok, és nézem az F1-et, a kvalifikációt, és látom, hogy Max Verstappen elérhető, mert utána kimegy, és utána megy a szimulátorra. Melyiket szereted jobban egyébként? Bent ülni az autóba és versenyezni, test a test ellen, vagy szimulátorozni? Inkább test ellen csata igazából, de nyilván
nagyon szeretem a szimulátort, és nagyon sokat tudom benne fejlődni, mind magabasztottákban, mind forgalomban is. Mármint, hogy átlátlani a helyzeteket nagyon gyorsan. A szimulátor neked abban segít, hogy amit ott rutin kialakítasz, vagy képességeket kialakítasz, azt átteszed a versenypályára? Igen, nagyon sokat számít ez, még én napi szinten akár 8-9 órát szimulátorozok. 8-9 órát szimulátorozol? Igen. Mikor tanulsz? Hát közben, amikor tartok egy szünetet, akkor igyekszem. Akkor igyekszel tanulni, oké. Nagyon sok tapasztalatot tudsz gyűjteni egy ilyen szimulátorra, főleg ami ilyen komoly, hogy még közben mozog is. Nekem nagyon sokat segített, hogy magabiztos legyek a pályán, igaziból is. Váratlan helyzetekre azért nyilván nem annyira tudsz felkészülni, szimulátorban sem, mint élőben, de hát igyekszek. De vannak olyan jó szimulátorok manapság, ami teljesen visszaadja az igazi érzetet, mint az igazi kocsinás. 6 left, Porsche, cheat side. Milyen eredményeid vannak eddig? Kezdjük a szimulátor. Ugye azt mondtad, hogy világon a 8. helyen vagy. Megnyertem egy világbajnokságot is, ami miatt kijutok Amerikába. Elvileg május és június eleje között, május vége, június eleje között lesz ez megtartva az első része. Most március végén lett százoljuk az időpont, hogy biztos tipon megyünk. Mit fogsz csinálni Amerikában? Egy radikállal fogunk versenyezni, az egy ilyen nyitott autó, olyan, mint a Formula autó, de mégis annál kicsivel nyitotta. Ezt hogy képzeljük el, hogy olyan, mint mondjuk az F3-os? Olyasmi, mint az F3-as, meg az F4-es kocsi. F4-esnél gyorsabb. Az F3-asnál azt nem tudom pontosan, hogy köridőben hogy van, de van olyan radikál, ami még gyorsabb az F3-asnál is. Tehát, ha jól értem, megnyerted a szimulátoros világbajnokságot, és ezért kihívnak téged Amerikába, hogy beüljél egy ilyen autó, Egy radikál. radikál autóba, ha jól teljesítesz, mi lesz annak az eredménye? Úgy lesz, hogy 64 embert válogattak ki A világból? a világból, abból én vagyok egyedüli a magyar. Amerikában lesz a Miami, Florida, ilyen helyszínekkel fog menni, és ez azt hiszem 6 roundos, 6 fordulós. Lesz először egy ilyen szimulátor kiválogatás, amiből már kiesnek pár ember. Lesz ilyen erőfelmérés, meg mindenféle fizikai, mindenféle ilyesmi, ezért készülök még a boxol is. És hogyha oda bekerülök, 18 pilóta kerül be, és oda bekerülök, akkor fizetett pilótaként fogok ott kint versenyezni. Egy szezont, vagy ez mennyi időre szól ez a szerződés? Azt se tudjuk még pontosan, remélem, hogy minél tovább. Így minél tovább lesz. Tényleg nem is kérdeztem, hogy mivel versenyezel most? Egy Suzuki City Cup 1.4-es turbóval. Ez egy pályautó? Ez egy pályautó, gyorsaság, én megyek felé. Gyorsaság, milyen eredményei vannak benne? 20-22-ben kezdted el először? Úgy volt, hogy 20-22-ben kezdtem el rallycrossban, ott fél évet mentem. 20-23-ban mentem egy teljes évet, de azt már megnyertem. 2024-ben váltok kint pályára. Az is nekem egy betanuló évő, meg nagyon sok lőszakívám is volt. 2025-ben meg maximális voltszámban megnyertem a pályautót. Azt hogy kérdezem meg, hogy életkorban csak hozzád hasonlóak mennek ebben a kupában, vagy itt vannak szállőtök is itt? Nem, itt ahol én most megyek, itt vannak 50 évesek is. És az 50 évesek hogy fogadják egyébként? 15 vagy, ugye? 16. 16. Hogy fogadják az 50 évesek, hogy a 16 éves tolja őket a pályáról? Hát először nyilván nem tetszett, de hív, meg vannak 21-22 évesek, plusz azok meg ugye nyilván sokkal több tapasztalatuk van nálam, viszont keserédes a mosolyuk. Nem tetszik nekik, hogy odajöttem, és egyben gyorsabb vagyok náluk. Van felnőtt spanót haverod a pályáról? Van 2 kategória megy. Én megyek az erősebbikbe, az 1.4 turbó, meg van egy 1.6 szívó. 1.6 szívó az lassan, mivel szívó motor, és ott megy egy nagyon jó barátom, aki most is amúgy itt van, ő vele nagyon jó vagyok. És őt szoktad tanítgatni, mesélni arról, hogy mit kell másképpen csinálni, hogy jobb legyen? Igen, mert szoktam olyat is, hogy mondjuk megy egy kört, megmutatja nekem, hogy fajm el, és akkor én segítek neki, hogy mit kéne nézem, mondjuk féktávokon, hányosba kéne menjen, meg így mi, amivel tudok arra segíteni. Mennyire van ebben a kocsiban is kitéve egyébként a kis szervezeted az erőhatásoknak? Tehát egy kell elképzelni, hogy a Forma 1-ben ma, hogy elmennek 5-6 G-ig is, igaz? Az a legdurvább. Ez a legdurvább. Itt a kocsiban mi az a G hatás, amivel számolni kell egy kanyarba? Pontosan nem tudom, de szerintem ilyen 1,5 és 2 körül. És erre kell kivenni, akkor edzeni? Tehát úgy, hogy a Forma 1-eset csinálják?
Hát ugye én boxolni járok, nekem az egész edzés. Ott csinálunk nyaperősítőt, meg boxedzés végén mindig csinálunk egy erősítő edzést is. És ott erősítjük a nyabunkat, a karunkat, meg mint Szóval gondolom a reflexeiddel nincsen vagy. Nagyon jók a reflexeid, a reflexeket hogy érzed? van ilyen labdás feladat, amikor ugye feltesszük a kezünket és alá kell nyúlni. Én azt szoktam legtöbbször versenyek előtt bemehetelekni. Vannak ilyen olyan játékok, amikor van egy ilyen a telefonos applikáció, ami felgyullad az összes lámpa, elalszik, és akkor milyen gyorsan reagálsz. Mi a következő állomás? Hova szeretném eljutni? Támogatótól függ legfőképp, hogy hova tudunk eljutni. Nyilván az állam az lenne, hogy egy GT3-as kategóriába elindulja, egy GT3-as világbajnoksága, majd DTM. DTM, az megvan, a DTM, várj, a GT3 az nem az a Porsche. De ami a DTM-ben mennek, az GT3. Oké. Csak van egy külön másik bajnokság is, ami erősebb a DTM, mint a GT3 bajnokság. A GT3-ra szeretnénk eljutni, egy nemzetközi porondra. Igen. Van álomcsapat, akihez szívesen mennél, ahol azt mondod, hogy ők szerződtetnének GT3-ba, akkor az maga lenne a Mennyország? Hát most bejelentették a felszabbentés, hogy megy GT3-ba, szóval vele nagyon szívesen mennék. Tényleg, ha már itt tartunk, van külföldi csapat, aki érdeklődik utána? Van, többféle külföldi csapat is már megkeresett, és a Williams-en is egy verseny, 12 óráson szimulátorban. Szimulátorban, oké. Igen, ahol nagyon jól szerepeltem, a csapattársamat körönként ilyen 6-7 tizeddel megverte, és az nagyon jól sikerült is az a verseny szerencsére. Aztán többféle olyan csapat megkeresett, akiről még nem beszéltek, titoktartást aláírattak, de szerencsére többi külföldi nagy csapatnál megkeresett. Tehát szimulátorozol, autóversenyzel, ha nem autóversenyzés, nem szimulátorozol, akkor elmész doxolni. Igen. Mi a helyzet a sulival? Ugye miket választottál? Miért? Miért a sast választottad? Hát amiatt, mert ugye sokkal lazább ez az egész. Ez mit jelent, lazább? Mondjuk nekem valami verseny van, vagy valamilyen edzés lesz, mondjuk reggel el kell mennünk valahova, akkor simán meg tudom csinálni azt, hogy ugye szólom nektek, hogy most nekem eppel és eppel edzésem van, és hogy simán el tudok menni úgy, hogy mindenféle ilyen. Nehézség, nehéz vagy. Tehát nincs utána a számunkérés, hogy miért nem volt ebbe. Mi az, ami segít téged a tanulásban, ha nem vagy nem? A modula. Ó, de szépen, igen. Mindenféle tananyagot, amit ugye órán megcsináltunk, mindig felteszik, ami ezeken nagyon nagy segítség, mert hogyha mondjuk utazom, vagy valahova megyek elsőre, addig is tudok megnézni, hogy mi volt az órai anyag, és addig is legalább tudott. A szélévi eredményeddel elégedett voltál a suliban? Elégedett voltál, jó? Az azt jelenti, hogy 4-es fölött volt, ugye? 4-es körül. 4-es körül, jó. Oké. Még 3 év van az érettségig. Mennyi időben össze kell eljutni a GT3-ba? Az mennyi idő? Hát minél hamarabb szeretnék eljutni. Nyilván jobb lenne, hogyha 2-3 éven belül már ott tudnék menni. Nyilván ez támogatók, meg lehetőségtől is függ, hogy oda tudjak kerülni. Szerintem a szimulátor ez nagyon jó lehetőség, mert hogy meg tudod ott magad szerintem mutatni a tehetségedet, mert ugye egy preset setup-on legtöbbször, ahol megyünk, és ott ugye az dönt, a tehetsége, és több időt beledett. 3 éven belül szeretnéd a GT3-at, és 3 éven belül, hát 3 év van ahhoz, hogy érettségizél. Ha most választani kéne, érettség vagy GT3 melyik? Hát nyilván GT3. Nyilván GT3. Gondolom, akkor az angol nyelven nincsen problémád. Nincs, gyakorlom az angolt, amint tudom, és ugye Amerikához kell is majd. Szóval szerintem most már egész jól megy. Nyilván nekem az kell, hogy maga biztosabb legyek beszélve. Ugye nálunk 10-ben lehetőséged van arra, hogy előrehozott angol érettségit tegyél, ebben van, mi volna csinálnád? Dából. Oké. Mi az, amit leginkább kiemelnél? Mi a legjobb a suliba? Az, hogy minden tanár tök közvetlen. És itt ez a suli, a sas ugye, nem csak ledarálja a anyagokat, hanem meg is akarta értetni, és valamit esetleg nem értesz, nyugodtan óra után oda tudsz hozzá menni, és a legjobb tudása szerint megpróbálja elmagyarázni, és ez tök jó számomra, mert nem az van, hogy csak ledarálja a anyagokat, és akkor utána nem érdekli ők, hogy tanultunk meg, vagy hogy nem, hanem emberi tanárok vannak nyilván itt is,
és megpróbálják segíteni minket. Van-e még valami, amit szívesen átadnál, megüzennél azoknak, akik néznek minket? Hát a Pintér Zsombor most üzenhettem valamit, ugye az ő korosztályának mit üzenne? Hát, hogy szerintem küzdjenek az álmaikért. Küzdenek az álmaikért, úgy, ahogy tett. Igen. Sokszor akadt olyan szituáció, amikor azt érezted, hogy ezt nem érdemes csinálni? Igen, sokszor volt állami par, ugye nem tetszett nekik, hogy én egyből odajöttem igaziban, meg szimulátorban is, hogy egyből odajöttem és egyből megmerem őket szózni. És el akartak engem lehetetleníteni, és megtanultam azt, hogy sose hagyjam fel, és mindig csináljam a saját dolgomat, nem velük foglalkozzak, hanem kizárni ezt az egészet, és csináljam a dolgot. Nagyszerű, én nagyon-nagyon sok sikert kívánok a GTA-hoz, tehát én kívánom, hogy legyen meg az álmod 3 év múlva, és nekem mindenki érettségi vagy érettségi nélkülözben, csak kérlek folyékonyan beszél angolul. És nagyon köszönöm, hogy kint lehetünk itt a standon. Mi köszönjük. És akkor sétáljunk el és nézzük meg kocsiratom milyen merívő. Jó? Köszönöm szépen, Zsomi. Köszönöm. És akkor, ahogy beszéltük, kérlek mutasd meg nekem azt a kocsit, amivel versenyzel. Jó? Jó. Meg fogod találni, nem a saját adok standon, akkor jó. Itt van. Ő lesz az. Ki is nyithatjuk egyébként, megnézhetjük milyen belülről. Győzelemre hangolva. Magyar és junior bajnok lett Pintér Zsombi. Az igen. Nincs benne ajdonsülés. Nincs. Aha. Ebben én nem férnünk bele, ugye? Hát megpróbáljuk. Megpróbálhatom? Persze. Jézus Isten! Nem egy pockolós... Zsombi, te nem így szállsz bele, ugye? Segíts! Az igen. Ez rád van szabva ez az ülés. Az rám. Ó, ez király. És ebből egyébként mennyi idő alatt kell tudnod kiszállni? 2,5 másodperc. 2,5 másodperc alatt kell tudni kiszállni. Jó, akkor majd megnézzük, hogy te hogy szállsz, és megpróbálok kiszállni innen. Nem tudom, hogy szállsz ki ebből. Először a bal lábadat tett ki. Srácok, ezt nem nekem találták ki. És akkor nézzük meg, hogy száll bele a Zsombi. Nem tudom, láttátok-e a különbsége? Hát, 2,5 másodperc alatt. Hány lovas ez? ez 190. 190 lovas. Mi a végsebessége? Ami pályán megyünk, a végsebesség, amit eddig mentünk GPS szerint, ez 218. 218. Ültél már olyan autóban, amivel menti 300-zal? Őte. Milyen volt az? Egy M5-ös BMW. Egy M5-ös BMW, milyen 300-zal hasítani? Zora. Zoral? Tetszik? Na. Azt kérem, mi? Oké. És a GT3-as abban hány ló van, ami a végállomás lenne? Ez is változik, nyilván a milyen kocsi, de a BMW M4 GT3-nak a ilyen 560. Annak mi a végsebessége? 300. Az is 300 körül van. Jó, nagyon szépen köszönöm, Zson, hogy megmutattad nekünk az autódat, hogy megcsinálhatok ezt az interjút. Ti meg ne felejtsetek el követni minket a Facebookon, az Instagramon és a TikTokon. Jövünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!